keeping it real, you know what I'm saying? Hey. Üdvözlöm minden kedves nézőmet, ez itt ismételten Car Mechanic Simulator. Nem véletlenül, hiszen valószínűleg csütörtök van. Egyesek mindig megkérdezik, hogy mikor lesz ez, mikor lesz az. Nem kell egyébként nagyon nagy fejtörés, hogy észrevegye, hogy mindig hétköznap vannak ez jó zene. Mindig hétköznap vannak a gameplayek, hétvégén ugye általában csak akkor rakok föl videót, hogyha az bemutató videó, vagy hogyha a hétközben a beígért videó nem került föltöltésre, mint például a Farm Simulatornál volt az a incidens az előző héten, hogy megígértem, hogy minden nap teszek fel videót, de csütörtökön nem került föl, hiszen nem volt fölvéve. És úgy nehéz fölrakni egy videót, hogyha nincs fölvéve. Úgyhogy kénytelen voltam egy nappal eltolni a videókat. De attól függetlenül a videó, csütörtöki videó ugyanúgy megjelent. Tehát ugye akármi kénik. Na már most, elméletileg gyakorlatilag is megkaptam a Tuning DLC-t, ami annyit jelentene, hogy elméletileg kellene, aha, ott van Tuning Bolt. Itt azért rápillantottunk tök fasz a kis felnyeinkre. És itt vannak a tuningolható cuccok, ugye itt is van ez a Franco Verda. Úgyhogy egy csomó tuning elemet kaptunk meg ezzel, amit kicserélhetünk bármire. Azt mondja, hol első B? Igen, ez pont az a jármű, ami nekünk rohadtul nincs meg. Ez milyen kocsi? Aha. És ő kicsoda? Na nézzük, megnézzük, hogy ehhez a két kocsihoz van-e tuningelem. Fekete felni, azt a kurva, milyen jól néz már ki. Ez a Biko. Nem Krón. Vagy valami hasonló. Na itt van nekünk, ami kell. Az a kocsi, tény, hogy nem kértünk tuningot rá. De hát ugye ki kell próbálni. Ez baromi jól néz ki. Van rá lóvénk, nem? Tegyük fel a tuningot. Azt a kurva. Ez nagyon kurva jó. Úgyhogy az eredeti az pedig ez volt. Hát beszarok. Ezt tényleg én nem tudom leszedni, vagy... Ja, most a visszaszerelő módban vagyok, bocsász. És ha ezzel adom el, akkor jobban örülnek majd neki? Nem biztos. Na, barátunknak, ops, nem akartam kinyitni, O betű. Azt mondja, olajcsere lenne, ami olajszűrő és olajcsere lenne, ami fontos.
Az a helyzet, hogy sose sikerült eddig leereszteni az olajat, úgyhogy ezt most kicsit szakszerűbben fogom csinálni. Nem szükségem van erre a cuclira. Beállok alá vele. Olaj feltakarítási díj. Hát de lol! Itt volt nálam ez a szar. Na azt mondja egyébként tényleg, hogy most ez miért nincsen O betű. Csillagozzuk már meg, jó, mert nem mintha nem tudnám, hogy hol van az olajszűrő, de szükségem volt rá. Hát ide volt téve ez a kis cucli. Ehelyett mégse használtuk. Jó, olajszűrőt azt azért tudok venni, kék színűt kell venni. Azt be is zárjuk. Alkatrész volt. Banki hitel. Azt mondja, olaj. Tessék, 25 dolcsi. Nem is egy akkora összeg, úgyhogy belepattintjuk a verdába. Összeszerelő mód. Értelemszerűen 100%-osat teszünk bele, hiszen az előző az nem az volt. Kurva szép lökhárító. Ugye most megnézhetnénk a olajállás, de mivel hogy üres, ezért nem. Mint ez van, ez emléletleg így félig van az olaj tartály, úgyhogy ja, középen van. Megnyomjuk az O betűt, és akkor látjuk, hogy ki is van fizetve. Egy rohadt drága lökhárítót el fogunk vele adni, de leadjuk a munkát. Semmi probléma. És azt mondjuk gumi. Persze, játszó felfüggesztés, B-kar, hallod? Hát ez szerintem ez kátyút kapott ez a Verda. Ja, és persze elfelejtettem bejelölni, hogy egyszerűbb legyen kitalálgatni, hogy mire van szükség. Az a baj, hogy mindig olyanra van szükség, ami... Igen, tehát, ja. Először is a tányért kapjuk le, aztán a rohót. Aztán átcsúszanunk a másik oldalra, itt van egy persely, ami rossz. Majd aztán a oldalt valami karocska. Jó, ez ki van szedelgetve. Ez a kormányműt kell kiszedni, amit kerékleveszerelése nélkül nem is tudunk elintézni. Úgyhogy kénytelen vagyok lekapkodni a kereket. Ezt innentől már le tudjuk szedni, ezt a kis lószart le lehet szedni. Ezt nem lehet leszedni méghozzá azért, mert Emma oldalt is van egy kerék. És egy kerékagy és egy olyan kis rúd, ami összeköti a kettőt, úgyhogy lekapkodjuk gyorsan. Viszonylag ez egy olyan dolog, amit elég gyorsan lehet szerelni. De elmondom csak viszonylag. Jó, akkor invertorra rápillantunk egy picit. Én loptam egy lökhárítót, és kicseréltem egy jóval drágábbra. Na mindegy. Mit kell nekünk kicserélni? A rugót kell, egy gumipersejt, ezt a hátsó felfüggesztés kar B, és ezt a cuclit meg a kormányműt. Tehát igazából ezeket kellene a shopban megtalálnom. Még egyszer vegyük át. Kerék, agy, hátsó, átvívő, hajtás átvívő, bocs. Kormánymű, hátsó rugó, gumipersely, hátsó. Kezdjük a gumival, az megvan. Gum, gumipersely, rendben, akkor kezdjük a hátsó. Azt mondja, sok hátsó van. Hátsó rugó. És
Szerintem ez a kar lesz, hátsó felfüggesztés B kar. Jó, igen, ez pipa, és akkor már csak a kerékagy és a kormány műke. Kormánymű. Kerék hajtását vívő agy. Mit tudjam én mi az? Na, az a lényeg, hogy az. És egyébként rohadt jó játék. Mármint, na, rohadt jó zenék vannak a játékban. Betesszük az ujját. Pakolásszuk összefele, mint állat. Mint ha jól látom, akkor az eger az befókuszál oda, hogy pont középen legyen, amikor megjelenik ez a menü, tehát ne legyen zavaró. Ezt nem látjuk be. Arra szeretnék közlekedni, jó, nem megy, mindegy. Nézzük meg innen, ez meg kipufogó rendszer lett. Azt mondja, a kettes, visszaépítgetjük a cuccokat. Egyébként ebben a nagy nyári melegben még az én gépem is egy kicsit meleg pillanatokat él át. Viszont az biztos, hogy nagyon jól megy, tehát nagyon jól bírja. 60 fok felé nem megy föl, pedig azért nincs benne egy gyenge proci. A szarabb minőségűt rakjuk rá. Nincs benne egy gyenge proci, úgyhogy nagyon jól tolja. Úgy szinte tökéletes. Kész, rohadt sok próbét megkaptam. Na már most én arra lennék kíváncsi, hogy itt mi folyik. Szóval mondja, hogy a gyors kicsavarozást már megvásároltam, ezt lehet rá még fejleszteni. Nincs fejlesztési pontod, de lehetne rá fejleszteni. Mindegy, gyors manuális vizsgálat, táblagép, na majd ezt kipróbáljuk. Tapasztalati pont, 1000 TP egy pontja, és akkor azzal egyet tudunk fejleszteni, és nincs most semmi. Hát nem baj, majd lesz. Hát nem biztos, hogy lesz, mert ugye a sorozat nem biztos, hogy tart odáig, ez csak egy darabig fog létezni. És így van, ez egy DLC-s kocsi, elvállaljuk értelemszerűen, tehát ilyet rögtön. Azta. Na, vagány, nagyon vagány. Na most már lássuk a hibákat. Azt mondja, fék hibák vannak, fékbetét, munkahenger, azta. Nem gyenge, ez még egyébként sima is lesz, oda felpattintjuk. Közben beívunk egy újabb Vernát, egy újabb, ez nem DLC-s, na basszus. És ez 4000 tapasztalati ponttól van, hoppá, ez viszont DLC-s, barátom. Jöhet befele, méghozzá kurva jó amerikai Verda, hát egyszerűen befosol. Azt is még valami normális színbe is kaptuk meg, úgyhogy nagyon jó. Ez gyönyörű szépen néz ki. Hát azért nagyon jó állapotban van, azt hittem, hogy egy rozsdás állapotban. Hát kicsit a kerekek, de na mindegy. Úgy érzem, akkor azzal kapcsolatban lesz kerék és kipufogó. Azt mondja, hangos az autó, kipufogó dob. És most már rájöttem, igen, ezt mondtátok is meg. Én a másik előző videó végén rájöttem, hogy itt több lehetőség közül is választhatunk, hiszen több problémát felsorol az ügyfél, hogy javítás felhasználta akad viszont minimális minőségen 43%. Jó. Na őt átpattintjuk szépen a jobb oldali emelőre. Úgyhogy jó helyen lesz ott. Továbbá kaptunk egy másik modern kocsit. Ezt viszont elvállaljuk. Ez is szintén két problémával rendelkezik, és és akkor ő meg itt fog áldogálni. Na, ilyen kocsit se láttunk még, mármint hogy így nem szerepelt még a játékba.
Nagyon jól néz ki. Hát kicsit a hátulja az ilyen hanyagabb, de... A rozsdás nagyon a kipufogó. Nagyon a kerék is az. Nem vágom, hogy miért rozsdál be mindegyik kocsinak a kereke. Na mindegy. Appá, először azt akartam megnézni. Futómű problémák felderítése, javítása. Hát azért, öcsém, itt szét lesz kapva az egész Verda. Lökárító, mi lötyögő szélérzés kormányzás közben kormánymű, hallod? Ez, mit csináltak ezzel a kocsival? Ugrattak, baszki. Nézzük ki a helyére egy újabb DLC, de ez ingyenes DLC, ez bárki megszerezheti ezt a kis trakacsot. Jó, hát itt mik voltak a fékbetét, munkahenger. Itt fékszerelés lesz, tehát kerék lejön. Itt kormány, külső kormány, micsoda? Fej. Jó, hát itt is nagyon sok dolog lesz, amit alulról szerelünk. Továbbá ő benne, pedig hát egy konkrét felfüggesztést kell neki csinálni, úgyhogy... Na, láthatjuk a új Verdának a felépítését. Itt már laprugók vannak, igaz? Mármint, hogy itt még laprugók vannak. Na, kapjuk le ezt a vagány felnit. Lássuk is valamit. Itt van benne egy fék munkahenger. Amit először a fékagyat le kell szedni. És arra lennék kíváncsi, hogy én ezt vissza is tudom rakni, tehát ez így a rosszabbik állapotú fékpofát, így lesz egy olyan kocsi, amiben jobbat tudok rakni. Kész, fék munkahenger javítva is, mehet vissza a kerék, és akkor hátul én úgy láttam, hogy nincs is semmi. Fékbetétek voltak elől. Igen, itt elég sok alkatrész. Konkrétan így ennyi. Ezekből viszont már nincsen az inventorimba. Na de azt mondjuk, nézzük meg, hogy mi. Na ilyen kis hibácskája van a játéknak, de ezt le kell szarni. Az, hogy a fékbetét, féknyereg, hűtőbordás féktárcsa és ilyeneim nincsenek. Tehát akkor ilyenek veszünk. Tehát fék. Fékbetét kell. Fék. Hűtőbordás féktárcsa. És fék nyereg. Mindent be is szereztünk a Tesco-ból, úgyhogy már rakhatjuk vissza az egész Verdát. Igazándiból nem egy olyan nagy kunst egy ilyen autót összeszerelni. Az életben egy picit jobban problémázunk, de igen, hát az azért melőben más, mint egy ilyen játék. Igazán pillanatok alatt össze lehet pattintani egy Verdát, meg most már gyors csavarozási cuclim is van. Egyébként emelőn fönt is le lehet adni, de hát na most kukkeroljunk rá, kész munka leadása, lóvém is van most már. Őt átmozgatjuk a bal emelőre. Mert miért nem olyan, de hogy nem készen áll, az nem kell beszarni. Telefonos munkába pedig elvállaljuk ezt a kicsit, hiszen DLC is be kell mutatnom. Így van. Egyébként meg már mutattam be, tehát mindegy, na mindegy. Így néz ki. Nem is néztem meg, hogy milyen hibái vannak le. Azt az eget. Hát öcsém, ez tényleg ismeretlen alkatrész. Lögyögős érzés kormányzás közben most már ez lesz. Jó. Komolyodik a játék, méghozzá azért, mert... Jó, ez motorhibás lesz, az viszont karaj. Ennek ugye egy teljes felfüggesztés kell. Na kukkeroljunk erre a szerencsétlen Verdára rá.
Itt kipufogó rendszert fogunk cserélni, és egy gömbcsuklót kb. Meg egy hátsó tengelyt. Nagyon komplex a játék, nagyon jól néz ki minden. Menjünk már ide kis szélre. Ez le kell kapdosni a vadon a baromi jó kinéző kereket. Én azt nem értem, hogy a gumi legalább miért nem koszos, de... vagy ilyen használt gumi színű. Azt még megcsinálták volna, az még úgy szükség lett volna. Anyád, ezt csak így le lehet venni. Mindjárt nekiállok a mikocsinkat, és azt csak így lekapom a kipufogót. Az igen. Viszont a hátsó hajtástól egy kicsit megijedtem. Hiszen ahhoz... ki kell venni a, azt. Kard... ó, ne szórakozzál, gyerek. Van egy kardantengelyem, mit szólsz? Nem a tanktartály érdekel engem, ez érdekel, csak halál... halvány lira fingom nincs, hogy hogy le kell leszedni. Le kell szedni először ezt. De mindenhol ilyen persely cucc van. Hú, gyerek. Na jó, ezeket mindenképpen ki kell szedni. Ezek után még mindig nem jön le a laprugó. Megint rossz helyen vagyunk, de nem baj. Ugye jelzi, hogy miért nincs jó helyen. Ó, először ezt kell levenni. Hallod, ezek szivatnak engem. Le kell venni ezt a kétfogató gyűrűt. Vagy legalábbis U betűt. Aztán ezt az alsó kis lószart, aztán ezt. És majd ezek után még ugye még az egész tengely mámos leesne egybe, de le kell venni a kerekeket. Hiszen hát itt minden lebeg. Ó, szét kell szedni a teljes egész cuccot. Munkahenger, ezt a szart is. Jó, és ezt játszom le. Hát konkrétan kibontom az egész kocsit. Ami nem túl előnyös. Hú, gyerek. Hát ezt lehet, hogy legközelebb nem vállalom el. Hogy itt csak egy gömbcsukló volt, igaz? Nincsen gömbcsukló. Arra lennék kíváncsi, hogy lehet-e valamit megjavítani. Alkatrészek javítás után 40%-osak. De hova tűnt? Aztán most mindegyik sikerül? Nem. Nagyon szuper. Elcsesztünk két alkatrészt, ami így remélem nem tűnt el az inventoryból, hanem... mint szar alkatrész ott van. Nem tudom, gömbfej, még továbbra sincs semmi. Gömbfejet szerintem nem is javítottunk. Nem, úgyhogy gömbfejet azt veszünk. Azt mondja a gömb.
konkrétan nincsen a kocsinak hátsó futóműve. Ami annyira azért nem vicces. Ezzel kezdtünk semmit. Ez pedig a... ebből kell kiválasztani, hiszen abból van. Alkatrész volt, ez a mit tudjam én milyen V8-asnak a csöve. Speckó alkatrész. Biztos, hogy ez olyan speciális. Inventory, mi a tököm az? Van két ilyen lap rugó felfogató, kell olyan, nem speciális, nem lesz speciális. Laprugó felfogató, hátsó kipufogó és kipufogó leömlő, na. Kipuf. Kipufogó leömlő. Ja, de hát rossz helyen keresgetek, akkor értelemszerűen nem fogom megtalálni azt, aminek nekem szükségem van. Kipuf. És azt mondja, itt van ilyenünk, hogy kipufogó leömlő V8-as, már szedem is összefele. Középső kipufogó dob, nekem hátsó kipufogó dob kell. Hátsó kipufogó dob, igen. Ops, miért léptem ki innen. És aztán laprúgó lap. Laprugó felfogató méghozzá, hát ez elég rohadt olcsó egyébként. Kis nyomorék ez a kocsi. Na az első tengely ez így, meg, ja nincsen megcsinálva, méghozzá azért, mert a kipufogó rendszer nincsen megcsinálva, tehát nem is igazándiból azzal van a probléma. Én értek mindent, csak nem értem miért nem rakja föl. Egyszer itt jön, ja, mert hogy lehet, hogy az egyébként a motorhoz tartozik. Az a baj, hogy ez most már annyira új lett. Most nézd meg, hogy a tökönben néz ki, hogy az egyik... Na mindegy, nem az én autóm, ez a lényeg. Ennyi a szerencse. 100%-osra megjavítottuk egyébként, csak úgy elmondanám. Egyébként várjál csak. O betű. 43, ez mennyi százalékos volt? Igazából éppen hogy csak. Na, valahol zoomoljunk már be. Először is tegyük fel a laprugót, ez hány százalékos volt, ez meg nem láttam. ...48, az jó még. 100%-os állapotú. 100%-os állapotú. ...43%-ig elfogadott minden, úgyhogy mehet bele minden. Munkahenger, 12%-os cuccot. Tehát most már igazándiból a lopkodás az így nem működik. Mivel hogy a lop, azért nem, méghozzá azért nem működik,
mert most már kötelezően meg van szabva, hogy mekkora legyen az a százalékos cuccok, amiket visszaszerelünk rá. Úgyhogy az összeszerelés megy most már csak. A Rubikát rakjuk bele. Azt rak bele. Na így is meg lehet nézni. Mind a kettő ki van pipával leadás. Jó, ezt a kis szart ne nyisd már ki. Ezt a kis szart, egy csomó első lengés csillapító, hátsó lengés csillapító. Jó, ezt is átmozgatjuk a jobb emelőre. Viszont az a szomorú hírem, hogy ezt a két kocsit már csak a következő részben tudom bemutatni. Viszont azt hiszem a telefonban láttuk egy motorhibás kocsit, ezt, úgyhogy ezt el is vállaljuk közbe. És én ezzel köszönöm szépen a figyelmet. Csőztök!